Annól, amikor elkezdtem azon gondolkodni, hogy legyen egy horgász csónakom, akkor nagyon sok minden szóba jött, de hát az anyagi megfontolások okán úgy gondoltam, hogy elegendő lesz nekem egy gumicsónak. Nagyon sokféle, nagyon sok árkategóriájú gumicsónak létezik a piacon. Valószínűleg egy picit jobban is szétnézhettem volna, ugyanakkor most is azt gondolom, hogy az az ár, amin annó ezt a csónakot megvettem, az egy vehetetlen ár volt. És nem is tervezem a közeljövőben még eladni, bár elképzelhető, hogy valamikor váltanék egy 20-30 lóerővel nagyobb változatra, motorban is, illetve hát egy olyan csónakra is, ami ezt elbírja, valószínűleg ez már üvegszáras csónak lesz, de amire a választásom annak idején esett, az egy ilyen bark típusú csónak volt. Amint látszik, ez egy 4 méter hosszú, 4 méter 20 centi hosszú gumicsónak, aminek ráadásul egy kemény fa padlózata van. Ez akkor látszik, ha én ezt a szőnyeget valahogy megpróbálom felhúzni, de miután egy szőnyeg van rajta, ezért ez eléggé macerás lesz, megpróbáljuk itt hátul. Látszik, hogy mindenhol ez az impregnált, rétegelt lemez padlózat van, és hát ugye annól ehhez egy 3 padból álló ülőalkalmatosság tartozott, csak hogy elég hamar nyilvánvalóvá vált, hogy úgy kormányozni egy motort, hogy ezt a kart tekergetve jobbra-balra egy padon ülve az eléggé macerás, és emiatt született meg az elhatározás, hogy akkor szereljünk bele egy középkonzolt, és kapóra jött, hogy egy nagyon régi leharcolt középkonzolt kínált valaki az egyik aukciós oldalon, ezt megvettem, aztán egy vérfrissítést követően fényesre került, és akkor kapott egy fehér szín. Néhány lukat fúrtam bele, és szereltem bele rádiótól kezdve néhány egyéb kiegészítőt, ami ugye fontos egy csónak számára, egy hajó számára. Beleértve ugye a világítást, padlóvilágítást, ugye ez alkonyatkor viszonylag fontos, és nincs benne akkumulátor, de majd mindjárt pótoljuk ezt a hiányosságot, mert ugye egy autóaksiról üzemel az egész. Kapott egy ilyen kis rekeszt. Sajnos ezt a kis rekeszt eléggé keresztül szeli a kormány bovden, de még így is sok minden tárolható benne. Kapott ő is egy kis szőnyegborítást, hogy kellemesebb tapintása legyen. Egy rádió, van itt egy civagyújtós USB-s töltő, illetve egy kis óra, ami a feszültséget jelzi ki. Itt egy fordulatszámmérő található, ami most elengedte valamiért magát, ezt meg kell rögzíteni, illetve bizonyos eszközöknek a kapcsolói, pohártartó, egy iránytű, és ugye a navigációnak a talpa. Kapott még egy keretet is, valószínűleg később bővítésre kerül, és itt egy pici plexilappal megpróbálom ezt az egészet elfedni. Csak azért, hogy a szembeszél annyira ne legyen zavaró, de van itt egy óra, meg a másik oldalon egy hőmérő. Jelentősége igazából nem sok van, mert hát ez a hőmérő, hogyha napon van a hajó, akkor nem sokat ér, ugye. Ez egy gyári Mercury kar, ugye, hát sajnos mindent pótolni kellett, bovdeneket kivéve, itt az egész kábelezés az én kezem munkája volt, ennek megfelelően ez nem lett gyári megoldás, és még várat magára, hogy ezt ugye húzzam egy bovdenbe, így pici
kinézetet is kaphasson az egész. És ugye barátaim által fodrásszéknek titulált ülő alkalmatosság, ami egyrészt forog, másrészt emelhető, tehát magasságra állítható, lecsukható szállítás közben, így a teteje, illetve a hátamlája nem lifeg. Hogy miért került ennyire hátra az egész? Ez egy nagyon jó kérdés, mert sokan azt gondolnák, hogy ez itt egy picit zavaró lehet, egyébként nem az. Sajnos a motornak sem volt egy olyan szerkezeti kialakítása, hogy ez a kormánybovden ide be csatlakoztatható lett volna, mint a legtöbb gyárilag így erre kiképzett motoron. Úgyhogy egy pici mókolásra szükség volt. Az egyik mókolás az azt akarta, hogy ugye ki kellett cserélni ezt a belső motortartó lemez oldalt egy olyanra, ami, nem tudom mennyire látszik itt a lánc miatt, de végül is ez tartalmazza azt a típusú felfogó rendszert, ami rögzíti a bovden csövét. És ezáltal lehetett csatlakoztatni a kormány bovden szerkezetét. Ez is egy ilyen faudi fejes megoldás, akár le is vehető, szállítás közben nem zavar. Egyébként ettől billenthető a motor, semmiben nem akadályoz, együtt billen a szerkezet ezzel pont a faudi fejes kialakítás miatt a motorral, úgyhogy szállítás közben ez nem zavaró, és abszolút jól teljesíti a munkáját. Hát a kábelezés, mint látható, itt is abban merül ki, hogy egyelőre a kábelek csak be vannak kötve a motorba, és hát természetesen az így üzemel már, de ha arra kerülne sor, hogy ezt a motort le kellene venni a csónakról, hát akkor ez nem lenne egy egyszerű mulatság. Éppen ezért a terv az, hogy rövidesen ide beépítésre kerül majd két vízmentes csatlakozó papa-mama, mindkettő kábelre. Hogy miért kell ennyi kábel? Ugye egyrészt a műszerek miatt, másrészt az indító rendszer miatt, és ebben a motorban nem volt annak idején indító, gyárilag szerelhető hozzá ugyan, de nem volt benne, ezért egy csomó olyan kiegészítő került bele a töltéstől, a töltésvezérlőtől, az önindítótól és egyéb dolgokon keresztül, ami azt igényli, hogy egy megadott számú vezeték az visszamenjen a középkonzolhoz, és ezért kellett ez a két kábel. Sajnos ez csak fehérben volt, feketében nem volt annyira hozzáférhető, de hát ez nem lesz zavaró, mert egy gégecsőbe fogom majd úgyis ezeket behúzni. Szóval körülbelül ennyi ez a kormányzási rész. A másik oldalon látható, ez a teljesen gyári megoldás. Amennyire lehetett, igyekeztem ezeket beszerezni hozzá. Ugye ez az irányváltó résznek a bovdene, illetve ez a gáz bovden, mindkettő faudi fejes megoldás, tehát lecsatlakoztatható, ez viszonylag könnyen visszaállítható kézi irányítással. Ez is nagyon egyszerűen egy kiakasztást követően bejön, és gyakorlatilag ennyi az egész. Igen, tehát azt kezdtem el mondani, hogy miért került ez ennyire hátra. És most ez egy kompromisszum volt. Ennek az az oka, hogy ez a kialakítás itt a csónak belsejében, ami a padozatot érinti, ez sajnos egy olyan rendszerű megoldás, miután ez egy gumicsónak és hordozható, felfújható, ezért ezek a padlólemezek darabokból állnak, és azt nem tudtam volna megtenni, hogy két ilyen padlólemez találkozására, hát itt látszik is, hogy ott van a konzol előtt rögtön az egyik csatlakozási pont, tehát oda nem tehettem volna a kettőnek a találkozására.
Döntenem kellett, hogy vagy az eleje kerül ide erre a lapra, vagy a hátulja itt a következőre. Csak azt gyanítom, hogy az már a hajó súlypontját nézve egy picit túl elő lett volna. És ezért maradtam abban a kivitelezési tervben, hogy ez ennyire hátra kerül. Hát ez összesen pár csavar kérdése, és bármikor áthelyezhető, természetesen azokat is majd újra kell fúrni akkor, hogyha erőbbre helyezem az egészet üléssel együtt, és sikaflexel majd tömíteni, de egyre úgy tűnik, hogy ez a dolog működik, és még hogyha bovdenek idővel meg is törnének, amit gyaníthatóan nem fog megtörténni, mert azért nem olyan vészes ott a helyzet, akkor ez orvosolható egy pár hosszabb bovdennek a közbeiktatásával, és akkor mindkettő előbbre tud menni egy fél méterrel. Így azért is jobb a helyzet, mert amennyire látható, azért ez a csónak viszonylag nagy. És miután ezt horgászatra vettem, ezért így most nagyjából két ember elvileg elférhet benne, és kényelmesen egy ember talán azért el tud horgászni belőle. Főleg, hogyha ezt a gáztankot, benzintankot innen picit áthelyezzük máshova. És a kötelező tartozékos táskát, meg a horgonyt azt is hátra teszem. Hát egyelőre így néz ki. Néhány hátulütővel számolni kell, hogyha az ember ilyenbe fogja, vagy ilyenbe fog. Az egyik hátulütő, hogy ugye gyárlag tartozik, 2 darab ilyen alumínium nyeles evező. Hát ezeket innentől kezdve el lehet felejteni, mert nem nagyon működik. Hát nem lehet használni ezeken a csuklópontokon, nem forgatható meg, mert pont a konzol középvonalába esik. És amivel érdemes még számolni, az az, hogy miután ez most utánfutós szállításra van kiképezve, és látszik is, hogy a hajó utánfutón van, el kell gondolkodni egy olyan módszeren, amit mindjárt meg is mutatok, ami a fartükör védelmét szolgálja. Ennek az a lényege, hogy szállítás közben ugye a kisebb-nagyobb bukkanók hatására a fartükör egy óriási igénybevételnek van kitéve, mégpedig azért, mert a motor, ez ugyan egy könnyű motor, de nehezebb motoroknál, ugye minden motor nehezebb, mint ez, mert egy 27 kg motor, de egyébként 30, 40, 50, 60 és e fölötti motorok léteznek kilogramban. Tehát azok nagyon erősen igénybe veszik a fartükröt, és a forgatónyomaték előbb-utóbb itt kiszakítja ezeket a rögzítési felületeket, és ott szokott elengedni a gumicsónakok legtöbbjénél az illesztés-ragasztás. Úgyhogy ezt megelőzendő mutatnék egy megoldást, egy módszert erre. A módszer lényege, hogy megemelve a motort, közben mutatunk egy ilyen rugós taggal ellátott tartószerkezetet. Mutatom közelebbről. Tehát ez illeszkedik az utánfutónak az egyik kereszt merevítőjére, de csak a rögzítés miatt, tehát hogy ne csúszkáljon jobbra-balra, föltettem 2 ilyen szemes csavart. És azért szemes csavart, hogy ugye a gumicsónakban nem tegyen túlságosan nagy kárt. Egyébként ez beválni látszik. És a másik oldalon ugye egy villa szerkezet fogja meg itt a motornak a csizmáját, és ehhez tartozik még egy ilyen kis kapcsokkal ellátott szalag, amit rögzíteni lehet, és a motor ezáltal nem fog ugrálni. Mivel ez nagyobb motorokra is használható, nálam ez úgy oldható meg, hogy egy ilyen kereszt
átkötéssel megfogja a csizmát. És akkor innentől kezdve ez már nem fog ugrálni. A biztonság miatt itt érdemes egy biztosító szeget még közbeiktatni. Én egy ilyet találtam ki erre a feladatra, de ez a 4-es menetszár, ez egy kicsit kevésnek tűnik, úgyhogy ide valami acélosabb csavart vagy egyéb biztosító szeget fogok kitalálni. De nagyon szépen teszi a dolgát, és látszik, hogy ez tényleg megoldás erre a problémára, úgyhogy ezt csak javasolni tudom bárkinek, aki ilyenbe fog. Szóval, ott van bent az akkumulátor. Sajnos beleszaladtam egy apró problémába. Annó, amikor belamináltam a saroktartókat, a sarokpántokat, amikkel rögzítettem a padlóhoz ezt a konzolt, ugye ennek nem volt semmiféle rögzítési pontja, és ezért azokat a kis hát ilyen szögvasakat, nem tudom minek hívják, lamináltam rá az oldalára. Kitaláltam, hogy de jó lesz, mert ezekre a csavarokra, ugye azért is ennyivel hosszabbak, ezekre a csavarokra majd gyönyörűen rá lehet szerelni egy akkumulátortartót. És előálltam ezzel, ugye ez keresztbe forgatva gyönyörűen a hátsó csavarokra illeszkedett volna, és még csak nem is zavart volna, még a lábfej is elférne a lukban. De kiderült, hogy elnéztem valamit, ez a valami pedig a kormánybovden volt. Ez egy borzasztó merev, újnyi vastag bovden, ugye, ami egyre ezt itt föntről lefele halad, és pont keresztbe szeli az alsó kis részt is. Ezért valami egyéb dolgot kell erre majd kitalálnom. Muszáj ennek az akkumulátornak rögzítve lennie. Az még teljesen képlékeny, hogy ez az akkumulátor marad, vagy egy kisebb kerül majd bele. Egyőle az indítás miatt azt gondolom, hogy ez nem annyira fontos, hogy egy 44 amperórás akkumulátor legyen egy ilyen kis csónakban. Bőven elég lenne egy 10 pár amperórás kivitel is. Ugyanakkor a navigáció, hallradar, rádió és egyéb dolgok miatt azért mégiscsak jó, hogyha van egy pici tartalék, bár ezekkel is ki kell húznia elég sokáig. Szóval, visszatérve az eredeti gondolatmenetre, ugye van egy rádiónk, mindenféle szerkezetet külön kapcsolóval láttam el, és mint látszik, ez a világítás, ez egy olyan világítás, ami fölkapcsol néhány egyéb dolgot is, mint például a pohártartó világítása, vagy az iránytűnek is a világítása. Aztán van egy másik kapcsolat, ezeket még nem iratoztam föl, tehát mindennek én sem annyira tudom a jelentőségét, de ez látszik, hogy itt a voltmérő, illetve az 5 voltos USB vezet tápellátását indítja, és azt gondolom, hogy ez a navigációja lesz, ami most éppen nincs rajta, de rövidesen mindjárt ezt is pótolom. Akkor ez kizárásos alapon a rádió lesz. Az most viszont még nem rendelkezik hangszórókkal, úgyhogy annak az indítása egyre még okafogyott. A kormány maga az egy nagyon jó fogású kis kormány, tehát mint látszik, gyakorlatilag kotyogásmentesen teszi a dolgát. Összességében elmondható, hogy nagyságrendekkel jobban vezethető így a csónak. Összesen hasonlítható a két állapot. Tehát, hogyha valaki egy ilyen kézi vezérlésről tér át egy ilyen kormányvezérlést, az kb. Olyan, mint hogyha motorról ülne autóval. Kényelem szempontjából hatalmas a különbség. Az összes többi az természetesen pusztán a kényelmet szolgálja. Meg a kikapcsolódást, ugye ez egy alapvetően
rekreációs célra használatos eszköz, de nem jobban érzi magát az ember egy ilyenben, annál jobb, ugye? Szerinte ezért is fontos, hogy az emberek csak megbízható helyeken vásároljanak, aluljárókban, bizonytalan weboldalakon pedig egyáltalán nem semmilyen látszál. Ez a navigációs rendszer, amelyben ugye a radar szerepet is betölt. Próbálom kideríteni, hogy ez hogy csatlakoztatható be. Még az, hogy ilyen bajonetzáros csatlakozói vannak, és mielőtt elhelyezzük a tartó állványra, ezt előtte le kell zárni, és ugye nagyon félrető hozzá. A rögzítés is pusztán ennyi. Továbbra is forgatható marad. És hát így néz ki. Itt kapcsolható be. Természetesen ennek van egy külön lezáró kapcsolója. Talán ez lesz az. Akkor nem, a zöld lesz az. Igen, a zöld volt az. Ennek a kábele is ott megy ugye a hurkák aljában. Hát ennek be kell kerülnie, mert se nincs egy megfelelő gégecsőbe vagy valami egyéb rendszerbe. Hát csak azért is, mert eléggé útban van, és erre az akkumulátor kábelre is, vagy önindító kábelre is ki kell találni valamit, mert ez sem a legjobb módszer erre. Igen, hát ez közben elindult. No, hát nagyjából ez a lényeg. Az látszik már, hogy az akkumulátor az nincs a helyzet magaslatán. Ez feleségem autójából származik, és szegény meg kilehelte a lelkét, de egy kisebb töltés után azt gondolom, hogy ez meg mind használható lesz ugyanúgy. Ami ugye nem látszott, de ugye megmutatom, az az, hogy itt elől is van két ilyen kis lámpa. Ugye ennek az a feladata, hogy lábtérben, mint a csónak belsejében egyfajta fényt biztosítson olyan esetekben, amikor az ember vagy kicsit később marad kint a vízen, vagy kényszerűségből, vagy ugye önszántából. És ne legyen az, hogy nem talál meg apróbb dolgokat a csónakban. Ezen kívül azért természetesen szükség van valami egyéb reflektorszerű, vagy ilyen nagyobb fényvető szerkezetre is. Hát ezt vagy ide lehet felszerelni majd erre a keretre, vagy valami egyéb helyet kell neki találni, de az látszik, hogy esetleg arra is szükség lehet.